A Szederinda együttes 1987-ben alakult Egerben, és hát, hogy mi volt az indítatása, az volt, azt gondolom, hogy én felnőttként táncoltam, a jelenlegi Lajta Néptánc Együttes alapító tagja voltam, és nagyon sokfelé jártunk a zenekarral táncházakat tartani, többek között középiskolákban is. És hát sajnos mindig szembesültem azzal, hogy a középiskolás korúakat már nagyon nehéz a magyar kultúrára, a magyar néptáncra rávezetni, rászoktatni, és akkor megfordult a fejemben, hogy mi volna, hogyha egészen pici gyerekkorban kezdenénk ezt el, hiszen akkor szívja magába a pici gyermek ennek a népzenének és néptáncnak a tudását, és megszokja ezeket. És akkor így alakult végül is a Szederinda Néptánc Együttes, hogy meghirdettük, hogy 6 éves kortól várjuk a gyermekeket, és tehát ez úgy indult, hogy először gyerek néptánc együttesként indult a Szederinda. Tehát azt gondolom, hogy elsőként Eger városában mi voltunk azok, akik elkezdtük ezt a tanítást. Jött az ötlet, hogy mi volna, hogyha most már nem is csak általános iskola alsó tagozat, hanem óvodás korosztállyal is, hiszen azért azt tudni kell, hogy egy együttes csak úgy tud működni, hogyha folyamatosan megvan az utánpótlása. Hiszen azért vagy kiöregszenek, vagy mint itt az együttesben is, azok a fiatalok, akik 18 évesek lesznek, leérettségiznek, utána sajnos elmennek Eger városából továbbtanulás miatt. És hát ugye így folyamatosan megy az újratanítás, és a folytonossága csak így működik az együttesnek, csak így marad fönn. És akkor utána már több évvel, nem is tudom, már nagyon régóta óvodás korosztály is van az együttesen belül, és akkor egy pár éve jött egy újabb ötlet, hogy próbáljam a szülőket is efelé, az irány felé, talán a babán keresztül elvinni, és én nagyon fontosnak tartom azt, hogy a kicsi baba együtt játszon a szülővel, akár apukával, akár anyukával, hiszen a testközelség ebben a korban még nagyon fontos. És ez az egyik, a másik pedig az, hogy ő a minta, a szülő a minta a babának, és meghirdettünk ezt a úgymond lépegető, nevet viselő, babáknak szóló, anyukáknak, babáknak szóló népi játékok, ritmusgyakorlatok, mondókák, tapsikálás, éneklés, és hát valóban lépegető, mert hogy vannak olyan babák, akik itt tanulnak meg járni. Szoktak panaszkodni az anyukák, amikor elhozzák a picit, hogy hát ő többet nem hozzá, mert hogy az ő soha nem azt csinálja, amit kell, és soha nem azt, amit a többiek. És hogy ő mindig elmegy, és nem figyel rám. Nem igaz. És mikor hazamegy, akkor rádöbben, hogy hát ez tényleg figyelt, hiába szaladgál a próbaterembe, hiába megy el ide-oda, de nyilván, hogy ez megragad benne azokat, amiket itt hall, és mondókákat mondunk, vagy akár énekelünk, tehát ő ezt megjegyzi. Lóga, lába, lóga, nincsen semmi dolga, mert ha dolga volna, a lába nem lógna. Legyen neki olyan természetes, mint az, hogy magyarul beszélünk, hogy meghallom a magyar népzenét, és tudom azt, hogy hát most éppen táncolok egy ugrós táncot, vagy lehet, hogy éppen Erdélyből egy kalotaszegi szaporát táncolok. És ez nem csoda, azt gondolom, tehát ehhez nem kell különleges nagy tehetség, egyszerűen csak az kell, hogy a szülő rendszeresen, következetesen, rendszeresen hozza a picit, és hogy legyen itt mindig vele, és nyilván felnőtt korára, de nem kell hozzá, hogy felnőtt legyen, már 5-6 éves korában meg lehet rajta látni a mozgás kultúráján, hogy ő bizony táncol. És ez azt gondolom, hogy nagyon fontos. A folytonosság az nagyon fontos a gyerekek szempontjából is, és az együttes szempontjából is, mint említettem, és 2 éves korban már nagyon sok babát elvisznek bölcsödében.
és így jött ez az ötlet, hogy akkor nekik továbbra is biztosítsuk a folytonosságot, és hétfői napokon 5-től 6 óráig van a 2 és 4 éveseknek egy külön foglalkozás. Tehát ahová ők is be tudnak kapcsolódni, illetve tudják folytatni az eddigi munkájukat. Ebben a korban még jó, hogyha az anyuka ott van, vagy az apuka itt van, tehát ez ilyen nagyon családias próba. Én nagyon örülök neki, mert egyre több olyan család van, ahol az apuka is eljön, nem csak az anyuka hozza el a picit, az apuka is, a kicsi is, még a kiskaron ülő kicsi testvér is, és nagyon hangulatosak tudnak lenni ezek a próbák, és közös éneklések vannak, nagyon élvezik a picik, és nyilván ugye ők már azért 3 éves korban nagyon szépen beszélnek és énekelnek, ritmusgyakorlatok vannak már külön nekik, mondókákat már ők saját maguk tudják mondani és játszani, és a népi gyermekjátékokat viszont különösen imádják a gyerekek. Nagyon fontos az, hogy először megtanítani a gyerekeket az egyenletes mozgásra. Tehát ugye a tánc arról szól, hogy a végtagjainkkal meg kell tanulni dolgozni. És hát ez nem megy egyik napról a másikra, tehát ez egy csodálatos dolog, hogyha már szeptemberben elkezdjük a próbákat, és június-május végére ezek a 2-3 éves pici babák, pici gyermekek már tudnak ritmusra tapsolni, tudnak énekelni közben és tapsolnak, sőt, most már hozzá lehet tenni a lábmozgást is. Ez a cél elsősorban, hogy ezeket tanulják meg, és miután megtanulja a saját testét, tehát a saját testével dolgozni, akkor utána ezekre tudunk építkezni. És minden táncnak van vagyis én azt gondolom, hogy a néptáncnak is, mint minden más iskolában egy közismereti anyagnak megvan az alapja. És ezek az alapok, tehát egy nagyon jó alap után nagyon sok mindent ki lehet hozni a gyerekekből. Hogyha nincs meg az alap, akkor neki is nehezebb, mert sokkal nehezebb megtanulni azokat a motivumokat, amit egyébként esetleg még gimnasztika bemelegítés alkalmával is használunk. Gyere, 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 és most vissza, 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 bátran! Csak úgy, mint ahogy máskor is szoktatok, jó? Bátran, ügyesen! Ez az! Vissza, vissza! És elindulunk jobbra fölött! A haladó óvodások, ők azok, akik ugye 4 és 6 évesek, vagy esetleg 7 évesként kerülnek ide, de ők már az előző 2 évet, úgymond a kezdőóvodások csoportjában kijártak, és ott megtanulták már az alapmozdulatokat, tehát mi már itt, nagyobb óvodásoknál, itt már erre tudunk építkezni. Itt már egészen komoly motivumokat lehet velük tanítani, lábat együtt tudunk dolgoztatni, hozzátesszük az éneket is, és sőt, mi több velük már koreográfiákat össze lehet állítani úgy, hogy megtűzzük egy kis népi gyermekjátékkal, és akkor közé ének, egy kis játék, és akkor utána jöhet egy kis tánc is. Az alapja a néptáncnak is az ugrós táncok, hiszen ezeknek vannak olyan dallamai, ami a gyerek számára könnyen tanulható, tehát nincs túl sok hajlítás és túl sok díszítés benne, egy egyenletes lüktetése van, és ez nekik sokkal könnyebb, mint mondjuk egy mezőségi vagy bármilyen más területről anyagot választani, és ez a folytonos lüktetés, ez beépül, tehát ezt megszokják, és ehhez egyenletesen tudnak mozogni, illetve énekelni. Tehát ővelük már azért komolyabban tudok foglalkozni.
ő hallott egyszer egy népdalt, azt mondta, hogy ez nagyon tetszik neki, és ő szeretne néptáncolni. És akkor volt lehetőség, Ági tartott akkor egy óvoda előtt ez az előkészítő, és elhoztam. És azóta járunk, ez már 4 éve. Ez az! Most előre és most hátul! Minden együttesnél komoly probléma, hogy a fiúk azok mindig kevesebben vannak, mint a lányok, tehát 2-szer annyi lány van egy együttesben, mint amennyi fiú. Hát igazándiból nem tudom megmondani az okát, hogy őszinte legyek, tehát ilyen pici korban, hogyha elhozzák a szülők, azért az, hogy is mondjam, tehát egy férfinak egy férfi tánc, azért az igencsak való. Tehát egy fiatalon, egy 16-18 éves fiú, hogyha önállóan kiáll a színpadra táncolni, azt gondolom, hogy az nagyon nagy becsületére válik. De ezt itt kell elkezdeni ilyenkor. Jelenleg az együttesben a haladó csoport, ők az általános iskolás gyermekek, akik második osztálytól 6. osztályos, hát körülbelül a legidősebb 6. osztályos, és hát azért azt hozzáteszem, hogy ők is úgy kezdték itt, hogy óvodásként. Tehát aki most másodikos általános iskolában, már 3 éves korától táncol az együttesben, és ez óriási nagy előny. Nagyon könnyen tudnak tanulni, nagyon szívják magukba az anyagot. Tehát én Kalotaszegitől, Mezőségi, Szatmári, Dunántúli, Somogyi, Rábaközi, nagyon sok anyagot szeretnék átadni és tudást a gyerekeknek, és tényleg az a cél, hogy minél több tájegységtáncanyagát megismerjék, megszeressék, és akkor emellett van egy fő vonal, hogy amiből készülnek az új koreográfiák. Szeretem úgy, hogy megtudném, mi volt régen, milyen ruhákba jártak és ilyesmi. Aha. Én is. Aha. Szeretitek ezt a ruhát, amit hordtok? Igen. Milyen táncokat tanultatok? Magyarbődi, szatmári, ugrós, somogyi. Jobbra lányok, balra, jobbra. És kitámasz. Bal, kitámasz. Jobb, kitámasz. 5. évemet járom, 3 évesen kezdtem, most 8 vagyok. Aha. Szederindába jártál? Igen. Akkor is? Igen. És te? Hát én nem olyan régen, még 2 évet, csak egyszer